Pradaya Krishna Prishthaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Namine Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Vashasya Deshakarine Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhubhyeva cha Patidhanam Parameyo Vaishnaveyo Namo Namah Om Namo Bhagavate Vasudevaya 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 Hare Krishna. I'm very happy to be here. Nagyon örülök, hogy itt lehetek. So as you know, we will have over the next 4 days presentations about Gita coaching. Mint tudjátok, akkor a következő 4 leckét a Gita coachingról fogjuk tartani. And I will give you a little overview of what we're going to do. És adok egy kis áttekintést arról, hogy mit fogunk csinálni. Today I will give a short introduction. Mai nap egy rövid bevezetőt fogok tartani. And we will do the first part, which is called Excellent Questions for Excellent Life. És utána pedig átveszünk az első részt, aminek a címe az, hogy kiváló kérdések egy kiváló élethez. That's part 1. Ez az első szakasz, első rész. Then part 2 will be tomorrow, Speak to Make a Difference. Amit holnap fogunk megtárgyalni, ez a második rész, aminek az a címe, hogy beszélj úgy, hogy változást érj el, hogy igen. Part 3 is on Wednesday, Release Your Mind's Huge Potential. Harmadik rész, az szerdán lesz, arról fog szólni, hogy az elme hihetetlen erőforrásait hogyan aknázzuk ki, vagy hogyan szabadítsuk fel. And part 4 is on Thursday, Become a Most Trusted Advisor for Life. És csütörtökön pedig a negyedik részt fogjuk megtárgyalni, aminek pedig az a címe, hogy egy életre hogyan válhatunk a legmegbízhatóbb tanácsadónak. So I believe that these things can help you be more effective and more professional in your preaching. Nagy hitem van abban, hogy ezek a dolgok, ezek nagyon hatékonnyá tudnak benneteket tenni, és nagyban tudnak segíteni benneteket a prédikálásotokban. And in your personal practice. És a személyes gyakorlataitokban is. I want to start with a story. Egy történettel szeretnék kezdeni. It's a story from American Indians. Ez amerikai indiánoktól származik ez a történet. Once there was a chicken farmer who was also a very enthusiastic mountain climber. Élt egyszer egy amerikai csirkefarmer, aki ugyanakkor nagyon lelkes hegymászó is volt. One day when he was climbing the mountain, he came upon a large nest. Egyszer, amikor egy hegyet mászott meg éppen, akkor talált egy nagy fészket. With 3 big eggs. Amiben volt 3 nagy tojás. And he wanted to take one of the eggs. És egyet el akart venni a tojások közül. But he knew it was unethical, unecological and probably illegal. De tudta azt, hogy ez nem etikus, nem ökológiai, vagy ilyen környezetbarát dolog, és valószínűleg illegális. So he was thinking whether he should do it or not. És gondolkozott azon, hogy megtegye vagy sem. But he took it. De mégis megtette, elvette. And he put it in his rucksack.
berakta a hátizsákjába, and climbed up to the top, fölmászott a hegy tetejére, and then went back to his village. és utána visszament a falujába. He had a hen house, Volt egy ilyen, and he put the egg in the hen house. volt egy keltetőháza, és berakta a tojást ebbe a keltetőházba. And the chicken hatched the egg. És egyik csirke pedig kiköltötte a tojást. And after some time, this strange creature came out. És valamennyi idő után akkor megjelent ez a különös teremtmény. And it was different than the other chicken. És teljesen máshogy nézett ki, mint a többi csirke. And the chicken was proud that she had a different, offspring. És a csirke nagyon büszke volt, hogy az ő utódja valahogy picit más. Now this guy, he couldn't look at the mirror. Szóval ez a teremtmény nem tudott belenézni a tükörbe. So he couldn't see that he's different. Nem látta, hogy ő más, mint a többiek. And he just started living with the other chicken. És csak elkezdett ugyanúgy élni, ahogy a többi csirke. And then he would do what chicken do. És csinált mindent, amit a többi csirke is csinált. Back around the courtyard or fly a little bit. Akkor így kapirgált az udvarba, akkor így csipegetett, és akkor így ilyen rövid távokat repült az udvaron belül, ahogy a többi And csirke. this is how he lived his life. És így élte az életét. For many, many years. Sok éven keresztül. One day, he saw in the sky something amazing. Egyik nap az égbolton észrevett valami nagyon különleges. He saw a beautiful golden eagle. Látott egy csodálatos aranysast. And something was touched in his heart. És valami megérintette a szívét. And he asked his sister chicken, "What is this?" És megkérdezte a csirke testvérét, hogy ez meg mi? This is like poetry in motion. Ez olyan, mint egy ilyen költemény ez a mozgás. He was looking, he couldn't take his eyes off that bird. Csak nézte és nézte, nem tudta levenni a szemét arról a madárról. And the sister said, "This is a golden eagle." És a testvére pedig azt mondta, hogy ez egy aranysas. He is the king of the birds and king of the skies. Ő a madaraknak a királya és az egeknek a királya. But we have nothing to do with him. De nekünk semmi közünk hozzá. We cannot fly like this. Mi nem tudunk így repülni. And he was thinking, okay. Akkor csak így gondolkozott, hogy oké. And he continued living as a chicken. És folytatta a csirke életét. And doing the same things as chicken do. És csinálta ugyanazokat a dolgokat, amit az összes többi csirke. And he continued thinking he is a chicken. És továbbra is úgy gondolkozott, hogy ő egy csirke. And unfortunately, he died as a chicken. És sajnos úgy is halt meg, mint egy csirke. He lived and died as a chicken because this is all he thought he was. Úgy élt és úgy halt meg, mint egy csirke, mert nem tudott másra gondolni, mint hogy ő egy csirke. Now who was he? Na most akkor a kérdés, hogy ki volt ő? You tell me. Ti mondjátok meg nekem. Huh? He was a golden eagle. Yes. Igen. He was a golden eagle. Egy aranysas volt. Igen. So, what is the lesson from this story for you? Szóval mi a lecke számotokra ebben a történetben? We have to have a big imagination. We should desire for big things. Translate? He said in Hungarian. To have big imagination and desire big things. Okay, what else? Mi más? We should get a mirror. Huh? We should get a mirror. Oh, nice. Yeah. Get a mirror early. Elég korán. What else? Mi még? Yes? We are more than this body. Okay. Jó. Yeah. A társulásunk meghatározza, hogy miké fogunk válni. Association determines who will us become. Excellent.
Csodálatos. If I would have a sweet, I would give it to you now. Most lenne rá a édesség neked adni. Association is everything. A társulás ez minden. It is the greatest success principle from the Bhagavad Gita. Ez a legnagyobb siker elv a Bhagavad Gitából. So, yes? Ne próbáljunk saját képünkre feladni másokat, csak azért, mert mások. We shouldn't try to make other people the same as us because we are us. This is chastisement of the chicken. Ez a csirkének a kritikája. Okay? Don't drag people down to your level. Ne húzzunk le embereket a mi szintünkre. But lift them up. Inkább emeljük fel őket. So he had this amazing potential to fly high. Neki volt ez a hihetetlen potenciál, hogy magasra repüljön az égen. But he was just flopping around the courtyard. De csak egy úgy állt az udvarba. He lived a life as a chicken. És úgy élte az életét, mint egy csirke. So if we remain living with chicken and associating with chicken, we will remain a chicken. Tehát, hogyha csirkékkel élünk együtt, és csirkékkel folytatjuk a társulásunkat, akkor mi is csirkék maradunk. Or to be more precise, based on the Bhagavatam, a crow. És hogyha még konkrétabb akarok lenni, és ez a Bhagavatamból egy példa, akkor olyan, mint a varjú. We have a potential to be an eagle. Ott van bennünk a potenciál, hogy sosok legyünk. To fly high. Hogy magasra repüljünk. Actually, to be more precise according to Bhagavatam, we can become a hamsa. De még hogyha még inkább a Bhagavatam szerint szeretném ezt mondani, or akkor swan. hosszákká tudunk válni, vagy hattyúkká. Swan. Hattyú. Hattyú. There's different birds you can use. Különböző madár példák vannak, amit But you understand the point. De megértitek a lényeget. So this is related to the Bhagavad Gita verse 229. Ez a Bhagavad Gita második fejezetének 29. versével van összhangban. Ashcharyavat. Every soul is amazing. Minden lélek csodálatos. Every soul has an amazing potential. Minden léleknek csodálatos képessége van. Every devotee has an amazing potential. Minden baktának különleges, csodálatos képessége van. But unfortunately, we don't use 100% of it. De sajnálatos módon nem használjuk ki ennek a 100%-át. For different reasons. Különböző okokból kifolyólag. So Gita coaching service is meant to help you release that potential. A Gita coaching, mint szolgálat, azt a célt szolgálja, hogy ezt a potenciált felszabadítsa bennetek. For your own success and for the happiness of people around you. A saját sikeretek érdekében és a benneteket körülvevő emberek boldogságáért. Gita coaching helps devotees succeed. A Gita coaching segít baktáknak abban, hogy sikeresek legyenek. By discovering and applying the success principles of the Bhagavad Gita. Azáltal, hogy segít felfedezni és a gyakorlatba ültetni a Bhagavad Gitában lévő sikerelveket. To solve your problems and achieve your goals. Hogy megoldja a problémáidat és elérd a céljaidat. In a way that inspires positive action. Egy olyan módon, ami inspirálja pozitív lépéseket. Bhagavad Gita is the ultimate success book. A Bhagavad Gita az a legmagasabb szintű sikerkönyv. It has guidelines for the body, for the mind, and for the spirit. A test, az elme és a lélek számára is vannak benne vezérelvek, utasítások. And if you learn to use it as a success manual, it will make a huge difference in your life. És hogyha megtanuljátok a Bhagavad Gitát alkalmazni, mint egy siker kézikönyvet, akkor ez nagyon nagy változást fog hozni az életetekben. Last few years I have been studying Gita from that point of view. Az elmúlt néhány évben a Bhagavad Gitát ebből a szempontból tanulmányoztam. And we can present Gita to professionals as a success book. És hivatásos embereknek, vagy nagy üzletembereknek a Bhagavad Gitát be tudjuk úgy mutatni, mint egy sikerkönyvet. Nowadays when you go to the bookshop, there is tons of success books. Ha manapság elmegyünk a könyvesboltokba, akkor
ilyen sikerkönyveknek a tonnái vannak ott. There is so many success gurus. Nagyon sok ilyen sikerguru van. There is so many experts for happiness. Annyi szakértője van annak, hogy valaki hogy legyen boldog. But still people are miserable. De az emberek mindig nyomorúságosak. This is because they don't have all knowledge about happiness. Ez azért van, mert nincs a boldogsághoz meg minden szükséges tudásuk. I am visiting businesses, schools, yoga studios. Én gyakran látogatok üzletekbe, joga stúdiókba, iskolákba. And people are not happy. De az emberek nem boldogok. Businesses have money, they are not happy. Az üzleteknek van, vagy üzletembereknek van pénzük, de nem boldogok. Yoga studios have health, and they are not happy. A joga stúdiónak van egészsége, vagy hirdeti az egészséget, de mégsem boldog. Schools have knowledge, and they are not happy. Az iskolákban jelen van a tudás, mégsem boldogok. Something is missing. Valami hiányzik. And what is missing is given in the Bhagavad Gita. És ami hiányzik, azt megkapjuk a Bhagavad Gitában. So we can present the Gita in a way to intrigue them. Egy olyan módon tudjuk bemutatni a Bhagavad Gitát, hogy így lenyűgözzük őket. To get them excited to read it from the success point of view. Hogy rávegyük őket arra, hogy elolvassák őket egy ilyen siker szempontból vizsgálva. And this is what Gita coaching is about. És a Gita coaching az pont erről szól. I have been doing this service since 2001. 2001 óta végzem ezt a szolgálatot. I coached about 700 ISKCON devotees, many of them leaders. Körülbelül 700 ISKCON baktát coachingoltam, vagy vezettem, akik közül nagyon sokan vezetők. I worked even with our top leaders. A legfelsőbb vezetőinkkel is dolgoztam együtt. GBCs, gurus, temple presidents, sannyasis. GBC-kkel, gurukkal, templom vezetőkkel, szanyászikkal. And many of them find Gita coaching useful. És nagyon sokan hasznosnak találták a Bhagavad Gita coachingot. And they recommend it. És javasolják is. I also have professional training. Ugyanakkor rendelkezem szakmai képesítéssel is. I got it in England. Angliában szereztem meg. And I'm using this on the principle of Yukta Vairagya. És a Yukta Vairagya elve alapján használom ezt. To help devotees succeed. Hogy segítsek a baktákat abban, hogy sikeresek legyenek. Our devotees are wonderful people. A mi baktáink csodálatos emberek. But they are not using their full potential. De nem használják ki a bennük rejlő teljes potenciált. And therefore they are not always happy in Krishna consciousness. Ezért sokszor nem mindig boldogok a Krishna tudatban. So Gita coaching will help you become more happy and more productive in Krishna consciousness. Így a Krishna, a Gita coaching az fog abban segíteni, hogy valaki sokkal boldogabb legyen és sokkal hatékonyabb legyen a Krishna tudatában. To feel better and to achieve more. Hogy jobban érezze magát és hogy többet érjen el, többet tudjon csinálni. So I hope this is an interesting proposal for you. Remélem, hogy ez egy érdekes javaslat a számotokra. Let us start with our first theme. Kezdjük is el az első témánkat. Excellent questions for excellent life. Különleges kérdések, különleges az élethez. In the first canto of the Bhagavatam, there is a wonderful verse about questions. A Bhagavatam első énekében van egy csodálatos vers, ami a kérdezésről szól. It's 1-2-5. Ez az első ének második fejezetének 5. verse. Sutta Goswami is thanking the sages of Naimisharanya headed by Shonaka Rishi for asking him 6 questions. Sutta Goswami megköszöni Shonaka Rishinek és a Naimisharanya erdei bölcseknek, hogy feltettek neki 6 kérdést. The whole Bhagavatam is based on those 6 questions. Ez egész Bhagavatam erre a 6 kérdésre alapul. And these are important questions. És ezek nagyon fontos kérdések. Because they relate to Lord Krishna. Mert Krishnával hoznak bennünket kapcsolatba. Srila Prabhupada says, only questions about Krishna or related to Krishna can satisfy the soul. Srila Prabhupada mondja, hogy csak Krishnáról szóló kérdések, vagy Krishnával való kapcsolatról szóló kérdések teszik elégedetté a lelket. So the quality of the questions we ask influences the quality of our lives.
Szóval a kérdésnek a minősége, amit felteszünk, meghatározza az életünknek a minőségét. I have studied a lot of professional books Nagyon sok professzionális vagy szakmai könyvet olvastam, to learn various leadership and success tools, hogy különböző vezetői és siker elveket megtanuljunk, to use them in Krishna service. amiket le lehet foglalni Krishna szolgálatában. And one of the best tools I have discovered is powerful questions. És az egyik legjobb ilyen eszköz, amit megtaláltam, az a hatékony kérdés. Arjuna is asking wonderful questions in the Bhagavad Gita. Arjuna csodálatos kérdéseket tesz fel a Bhagavad Gitában. He is asking, what is most beneficial for me? Kérdezi azt, hogy mi a legkedvezőbb a számomra. This is a very intelligent question. Ez egy nagyon intelligens kérdés. He is asking questions to clear his doubts. Azért tesz fel kérdéseket, hogy eloszlassa a kétségét. He is asking about the qualities of a perfect person. Egy tökéletes embernek a tulajdonságairól kérdez. These are very intelligent questions. Ezek nagyon intelligens kérdések. So if you ask good questions, you will get better answers. Hogyha fel tudsz tenni jó kérdéseket, akkor sokkal jobb válaszokat fogsz rá kapni. You can come to your guru and ask, El tudsz menni a guruthoz és meg tudod kérdezni. Guru Maharaj, how universes come out of the pores of Mahavishnu? Guru Maharaj, az univerzum hogyan árad ki Mahavishnunak a pórusaiból? But will this help you succeed? De ez fog neked segíteni abban, hogy sikeres legyen. And you can ask Guru Maharaj, how can I be more humble? És fel tudod tenni azt a kérdést is, hogy Guru Maharaj, hogyan tudok alázatosabbá válni? That question can help you succeed. Ez a kérdés tud neked segíteni ahhoz, hogy sikeres legyen. How can I be more diligent? Diligent? Or like hardworking or... Hogyan tudok jobban szolgai lenni, vagy ilyen, hogyan tudok többet beletenni a szolgálatomba? How can I develop a more loving heart? Hogyan tudok egy sokkal szeretőbb szívet kifejleszteni? How can I become more compassionate? Hogyan tudok együttérzőbbé válni? The importance of inquiry is given in the scriptures. A tudakozódásnak a fontosságáról a Szentírások beszélnek. In the Gita it is said that we should inquire from the Guru submissively. Bhagavad Gita azt mondja, hogy nagyon álhatatosan és befogadóan, vagy ilyen alázatosan kell tudakozódni a lelki tanítómestertől. It is said, Adhata Brahma Jigyasa. Now in this human form, it's the time to inquire about the absolute truth, or Brahman. Azt mondja, hogy ebben az emberi életformában elérkezett az idő arra, hogy a legfelsőbbel kapcsolatos kérdéseket tegyük fel Brahmannal kapcsolatban. So great results start with great questions. Kiváló eredmények, azok kiváló kérdésekkel kezdődnek. Why? Miért? Because thinking is consisted of questions and answers. Mert a gondolkozás az a kérdezéssel és a válasszal függ össze a kapcsolatban. When you were coming to this class, maybe some of you were thinking, is this worth it, my time? Néhányan biztos, amikor jöttetek erre a mai leckére, akkor föltetitek magatoknak a kérdést, hogy megéri ez az időmet? Will I benefit from attending this speech? Lesz valami hasznom abból, hogy részt veszek ezen az előadáson? So everybody is occupied all the time with questions and answers because thinking is consisted of questions and answers. Tehát mindenki folyamatosan le van foglalva kérdésekkel és válaszokkal, mert önmaga a gondolkozásnak a folyamata az is kérdésekből és válaszokból áll. And our thinking influences our conclusions or our decisions. És a gondolkozásunk az pedig meg fogja határozni az eredményeinket és a következtetéseinket. And our decisions influence our action. És ezek a döntéseink akkor Our action. Tehát a döntéseink pedig meg fogják határozni a cselekedeteinket. And our action influences our results. És a cselekedeteink pedig meg fogják határozni az eredményünket. So therefore we may say that questions influence results. Ezért mondhatjuk azt is, hogy a kérdések azok meghatározzák az eredményt.
If you have better questions, you will get better results. Hogyha jobb kérdéseid vannak, akkor jobb eredményt fogsz tudni elérni. Because you will take smarter action. Mert sokkal okosabban fogsz cselekedni. Einstein said, if I would have a problem on which my life is dependent, Einstein azt mondta, hogy ha lenne egy olyan probléma, amitől függne az életem, and I have 1 hour to solve it, és 1 órám lenne arra, hogy ezt megoldjam, I would spend 55 minutes looking for the right questions. akkor 55 percet arra fordítanék, hogy a megfelelő kérdésekkel And keresni. I would solve it in 5 minutes. És utána megoldanám 5 perc alatt. And you know, he was a genius. És tudjátok, hogy ő egy géniusz volt. So, questions are the answer to our success. A kérdések azok a válaszok a sikerünkre. Intelligent inquiry leads to great results. Az intelligens tudakozódás az nagy-nagy eredményhez vezet. Therefore, I recommend to you, for your success, start everything with questions. Ezért az egy javaslat a számotokra, hogy mindent kérdésekkel kell kezdeni. How? Hogyan? It's called Q-storming. It's called Q-storming. Q-storming. Like brainstorming. Q-storming. I'll explain. Brainstorming is creatively thinking about various ideas. Ez a brainstorming, vagy magyarul lefordítva ez a ötletbőrze, vagy agyvihar. Ez ugye azt jelenti, hogy különböző dolgokról vagy témákról kreatívan gondolkozunk. And Q-storming is creatively thinking about the powerful questions. És ez a Q-storming, ez pedig azt jelenti, hogy kreatívan gondolkozunk ezekről a hatékony kérdésekről. And finding the best questions for any situation. És minden egyes szituációhoz hogyan találjuk meg a legtökéletesebb kérdést. When you have a problem to solve or a result to achieve, ask yourself, what are the best questions I can ask? Hogyha van egy probléma, amit meg kellene oldanod, vagy egy feladat, amit elvégezned, akkor tedd fel magadnak a kérdést, hogy mi a legjobb módja annak, hogy ezt megtegyem. So, there is many benefits of asking questions. Nagyon sok előnye van annak, hogyha teszünk fel kérdéseket. And it's worth it to find the good questions. És megéri megtalálni a jó kérdést. So when you find out good questions, then you will get better answers. Amikor megtalálod a jó kérdéseket, akkor sokkal jobb válaszokat fogsz kapni. For example, if you ask why others are not perfect, is that a good question? Például feltenni azt a kérdést, hogy mások miért nem tökéletesek, akkor most ez egy jó kérdés. Is it an effective question? Ez egy hatékony kérdés. Yes? Igen? No. Nem. Why? Miért? Mert sokkal nehezebb másokkal, tehát nehéz másokkal valamit kezdeni, még ha nem is tökéletes. It's very difficult to do something with others, especially if they are not perfect. Even they are not perfect. It's what? It's Difficult to do something with others, even they are not perfect. So to ask him Why they are not perfect? yeah, because you cannot do anything. Okay. Yes? Mert ez nem segít másokkal foglalkozni. it won't help us. It won't help us. Why? Miért? Nincsen a befolyásolási körünkön belül ez a dolog, hogy változtassunk. If it's within our circle of influence. Yeah. It's not always within our circle of influence. Ez nem mindig a befolyásolási Other körünkön belül. Other people's perfection. Más embereknek a tökéletessége. Basically, it's a waste of time. Gyakorlatilag ez csak időpazarlás. But unfortunately, in one way or the other, we always ask this question. De sajnálatos módon, valamilyen úton, módon mindig föltesszük ezt a kérdést. What is the better question than that? Mi lenne ennél egy sokkal jobb kérdés?
Miért nem vagyunk még tökéletesek? Why am I not perfect yet? Why am I not perfect, or how can I improve? Vagy pedig igen, vagy pedig ugye az a kérdés, hogy hogyan tudok jobbá válni. It's so simple. Annyira egyszerű, It's so obvious, annyira nyilvánvaló, but we don't see it. hogy nem is látjuk. So you can see the huge difference between the two simple questions. Látjátok ezt az óriási különbséget között a két egyszerű kérdés. You have to find the right questions for every situation. Minden szituációhoz meg kell találni a megfelelő kérdést. Here is an example, a true story from the Second World War. Itt van egy példa, egy igaz történet a második világháborúból. Nazis came to a house of a Jewish person in Poland. Nácik érkeztek egy zsidó házba Lengyelországban. Killed his family in front of his eyes. Megölték az egész családját a szemei előtt. And took him to the concentration camp. És elvitték őt a koncentrációs táborba. He was humiliated there. Nagyon meg volt ott szégyenítve. They did experiments on his naked body. A mesztelen testén végeztek kísérleteket. He worked hard. Keményen dolgozott. And he didn't know when he's going to die. És nem tudta azt, hogy mikor fog meghalni. Every day they would choose people for gas chamber. Minden nap kiválogatták az embereket a gázkamrába. And killed them. És megölték őket. And he was thinking to actually escape. És ő pedig azon gondolkozott, hogy hogyan tudna megszökni. He tried talking to other prisoners and devised a plan to escape. Próbált beszélni más fogvatartottakkal, hogy akkor kitalálnak egy tervet a szökésre. But they said, "You are crazy. De mondták neki, te őrült vagy. No way we can escape this place. Nincs módja annak, hogy kiszabaduljunk innen. You are just torturing your mind." Csak azt mondták neki, hogy csak kínzol így magad az elmédet. But he continued asking this question, how can I escape? De csak folyamatosan tette fel magának ezt a kérdést, hogy hogyan tudnék innen megszabadulni. How can I escape? Hogyan tudok innen megszökni? There must be a way. Biztos, hogy van valami módja. And one day, És egy nap he got an idea. lett egy ötlete. He saw a truck full of corpses. Látott egy ilyen terrautót, ami tele volt holttestekkel. Naked corpses. Mesztelen testekkel. And when they were coming back from work in the twilight, És amikor a naplemente szürkületében jöttek vissza a munkából, the guards were a little bit ahead. Az őrök egy kicsit így előttük jártak. He quickly took off his clothes, threw it in the bushes, Hirtelen lekapta magáról a ruháit, beledobta a bokorba, and climbed to the truck. és felmászott a terrautóra. And lay amongst the corpses. És ráfeküdt a holttestekre. And waited. És várt. After some time the driver came. Némi idő után jött a sofőr. And drove the truck outside of the premises of the concentration camp. És utána a sofőr kivezette a terrautót a koncentrációs tábornak a területén kívülre. And unloaded the corpses in a big hole. És egy nagy gödörbe öntötte a holttesteket. So our hero, he was, falling with his corpses. It was a little uncomfortable. És a mi hősünk akkor így belesett ebbe a gödörbe, a többi holttesttel egy kicsit kellemetlen helyzet volt. A little scary. Nagyon ijesztő volt. But he was thinking maybe it's worth it. De gondolkozott, hogy lehet, hogy ez most meg fogja érni. So he waited. És akkor várt. He was covered with few corpses. Néhány holttest volt így a He was looking at them, checking if some is alive. nézegette, hogy valamelyik esetleg él. They looked real. Nagyon valóságosnak tűntek. And the driver stayed for some time, smoked few cigarettes. És akkor ott volt a sofőr, némi ideig elszívott néhány cigarettát. And our man, he was waiting patiently. És a mi emberünk pedig nagyon türelmesen várt. Eventually the driver drove off. Végül a sofőr akkor elhajtott. And he was free. Ő pedig szabad volt. He got up and ran naked to freedom 20 kilometers.
És meztelenül akkor 20 kilométert szaladt akkor így a szabadsága felé. So the right question saved his life. A megfelelő kérdés megmentette az életét. Simple question. Egyszerű kérdés. That other people didn't ask. Amit más emberek nem tettek fel. Out of their stupidity and lack of intelligence. A butaságuk és az intelligenciájuk hiánya miatt. He just continued asking, how can I escape? How can I escape? How can I escape? Csak folyamatosan tette fel magának ezt a kérdést, hogy tudok megszabadulni, hogy tudok kimenekülni. So when you go on marathon, ask yourself, how can I distribute more books with less effort? Amikor mentek maratonozni, akkor csak tegyétek fel magatoknak a kérdést, hogy hogyan tudok több könyvet kiosztani kevesebb erőfeszítéssel. Apply one of my favorite Srila Prabhupada's success principles. Ez az egyik kedvencem Srila Prabhupád siker elvei közül. Lazy intelligence. Mondta, hogy van ez a lusta intelligencia. Lusta. How to do more with less effort. Hogyan lehet többet csinálni kevesebb erőfeszítéssel. I have a recording of my meeting with Sankirtan devotees in New Vrajadam. Van egy felvételem, ami Sankirtan baktákkal beszélgettem Krishna völgyben. Unfortunately, Triyuga Prabhu's MP3 broke in the middle of the session, so he recorded only half. Sajnos Triyuga Prabhunak a felvevője az beadta a kulcsot a beszélgetés közepén, és csak a felét vette fel. But I gave him ideas how to distribute more by sitting in the van while others are walking around. Adtam neki ötleteket arra, hogy hogyan tud sokkal több könyvet kiosztani, csak azáltal, hogy ül a kocsiban, amíg a többiek odakint szaladgálnak. Oh, you didn't go out today? Ó, te ma nem mentél kiosztani? I was a little sick, Kicsit beteg voltam, coughing a little bit. kicsit köhögcséltem. I ate the rest of Khichdi, Megettem a kitri maradékot, so it doesn't go off. még nem ment le. And I was reading the Bhagavatam to inspire myself for tomorrow. És olvastam a Bhagavatamot, hogy inspirációt gyűjtsek holnapra. But I made a few phone calls with my smartphone. De az okos telefonommal csináltam néhány telefonhívást. And few people visited me in the van. És néhányan meglátogattak a lakókocsiban. And I distributed 30 books. És kiosztottam 30 könyvet. How many you distributed? De mennyit osztották? Oh, I distributed 15. Én csak 15-öt. And I distributed 7, the other one said. És a másik ezt pedig mondta, hogy én meg 7-et. So he used lazy intelligence. Szóval ő használta ezt a lusta intelligenciát. And he used the modern technology. És használta a modern technológiát. So you can ask, how can I do more with less? Föl lehet tenni ezt a kérdést, hogy hogyan tudok többet csinálni kevesebből. These are called optimizing questions. How can I optimize everything? Ezek ilyen optimalizáló kérdéseknek hívják, hogy hogyan tudom optimalizálni a dolgokat. Questions expand options. A kérdések azok kiszélesítik a cselekvés mezejét, vagy ezt a lehetőségeket. I will give you a few powerful questions that you can use for your success. Adok most néhány nagyon hatékony kérdést, amit a siker elérés érdekében tudok használni. The simple question that expands option is this. A legegyszerűbb kérdés, ami kiterjeszti a lehetőségeket, az így hangzik. It's only one key word and few words that vary. Egy kulcs szó van benne, és néhány másik szó társul hozzá. What else? How else? Who else? Hogy mi más, hogyan más, mi még. How else can we do this? Hogyan tudnánk máshogy csinálni ezt a dolgot? Who else can help us? Ki más tudna nekünk segíteni? What else can I do? Mi más tudnék csinálni? This is intelligent. Ez az intelligencia. To expand your options. Hogy kitágítsuk az opciókat, a lehetőségeinket. To practice possibility thinking. Hogy ezt a lehetőségekben való gondolkozást, ezt gyakoroljuk. Not problem thinking. Nem a probléma orientált gondolkozás. You can turn every problem you face into an opportunity by asking a simple question.
minden problémát egy lehetőségé tudunk átalakítani, hogyha ezt az egyszerű kérdést föltesszük magunknak. What this problem is an opportunity for. Hogyha azt kérdezzük, hogy ez a probléma mire ad most nekem lehetőséget. And make a huge list. És csináljunk egy nagy listát. And you will have so many options. És annyiféle különböző opció lesz. If you come to me for a session, I will ask you to do that. Hogyha valaki jön hozzám személyes beszélgetésre, akkor én ezt meg fogom tőle kérni, hogy csináljon egy ilyet. Sometimes devotees come and they don't want to do this. Néha jönnek bakták, és nem akarják ezt megcsinálni. They say, Akrura, it's hard. Azt mondják, hogy Akrura, ez túl nehéz. It's hard to think. Nehéz gondolkozni. I was thinking you are going to think for me. Azt hittem, hogy te fogsz helyettem gondolkozni. And I say, don't you have a brain? Akkor én kérdezem, hogy nincs neked saját agyad? I do. Nekem van. So please use it Akkor kérlek, hogy használd. now. Most. And then I push them up to do first few. És akkor ráerőltetem őket arra, hogy akkor csináljanak néhányat. And then they get momentum. És akkor úgy elkapják a fonalat. After 5-10 minutes, how many do you have? 5-10 perc után megkérdezem, hogy hány van most neked? I have 5. Van 5. It's so hard. Annyira nehéz. Can I stop? Abba hagyhatom? No. Nem. You have to do 10. 10-et kell csinálnod. You have to use your intelligence. Használnod kell az intelligenciát. Okay. Oké. But by the time they finish 10, they're smiling. De miután elérkeznek a 10. ponthoz, akkor már mosolyognak. Because they realize, wow, I have a brain. Mert rájönnek arra, hogy van agyam. I can come up with good ideas. Elő tudok állni jó ötletekkel. I can find solutions to my problems myself. Saját magam tudok megoldásokat találni a problémáimra. I don't need a nanny. Nanny? Nincs szükségem egy ilyen dajkára. Dajka? And I can help myself. És saját magamon is tudok segíteni. Srila Prabhupada says in the Gita, God helps those who help themselves. Srila Prabhupada mondja a Bhagavad Gitában, hogy Isten segít azokon, akik magukon segítenek. One of the best ways to help yourself is to ask intelligent questions. Az egyik legjobb módja annak, hogy hogyan tudsz saját magadon segíteni, az, hogy intelligens kérdéseket teszel fel magadnak. And to think deeply about the answers. És hogy milyen elgondolkozol a válaszokat illetően. So don't ask counterproductive questions. A sikeresség vagy az eredmény ellen szóló kérdéseket ne tegyünk fel magunknak. Don't ask questions about something you cannot influence. Ne tegyünk fel magunknak olyan kérdéseket, olyan dolgokkal kapcsolatban, amire nincsen hatásunk, amit nem tudunk. Ask about something you can do. Tegyél fel olyan kérdéseket, ami azzal kapcsolatos, amit meg tudsz csinálni. Ask about what you want, not what you don't want. Kérdezz olyan dologról, amit szeretnél, és nem olyan dologról, amit nem szeretnél. Ask about the present and the future, not about the past. Kérdezz a jelennel és a jövővel kapcsolatban, ne a múlttal kapcsolatban. You can see in the scriptures there is so many questions and answers, so many dialogues. A Szentírásokban lehet látni, hogy annyi kérdés-válasz van, annyi dialógus, annyi beszélgetés. And we can learn how to ask intelligent questions from the devotees. A baktáktól meg tudjuk tanulni azt, hogy hogyan kell intelligens kérdéseket föltenni. So you should ask yourself and others questions that will help you succeed. Olyan kérdéseket kell feltenned magadnak és másoknak, amik segítenek neked abban, hogy sikeres legyél. You can have your own personal questions Saját személyes kérdéseid is lehet, that you want to ask daily. amit akár naponta meg akarsz magadtól kérdezni. For example, I ask myself, which devotee I have helped succeed today? Például minden nap megkérdezem magamtól, hogy melyik baktának segítettem abban, hogy sikeres legyen ma. Because this is my mission. Mert ez az én misszióm, Helping devotees succeed. hogy segítsek baktákat abban, hogy sikeresek legyenek. And if I don't do it in a day, I feel very frustrated. És hogyha eltelik egy nap úgy, hogy ezt nem csináltam meg, akkor nagyon frusztrált vagyok. So please give me an opportunity to serve you during the day. Szóval kérlek, adjatok nekem lehetőséget arra, hogy tudjalak benneteket szolgálni a nap során. I will be very gentle with you Nagyon finoman fog veletek bánni in the beginning.
I'm in room number 10. A 10-es szobában vagyok. It's a wonderful room. Egy csodálatos szoba. And please make the best use of it together with me. Akkor kérlek, hogy használjuk ki ezt a lehetőséget. For your success. So, do you have any questions about questions? Van-e valami kérdésekkel kapcsolatban? Én azt hallottam, hogy úriemberek, hogy a jó kérdésben benne van a jó válasz is. Mit gondol erről? I've heard from a gentleman on the street that a good question contains a good answer. Exactly. Ez így van, pontosan. Or it stimulates thinking that will bring better answers. Vagy pedig olyan gondolkozást stimulál, vagy erősít, serkent, ami kihozza azt a jó választ, vagy ezt a jó eredményt. Intelligent questions stimulate intelligent thinking. Az intelligens kérdés, intelligens gondolkozást erősít, stimulál. And you all look very intelligent. És ti mindegyen nagyon intelligensnek tűntek. You are in the middle of a big city. Egy nagyváros kellős közepén vagytok. You are meeting intelligent people every day. Minden nap intelligens emberekkel találkoztok. You preach to intelligent people. Intelligens embereknek prédikáltok. Many of you probably have degrees, educational degrees. Nagyon sokatoknak biztos van valami diplomája. And maybe you preach at the universities. És lehet, hogy akkor prédikáltok egyetemeken. To business people. Üzletembereknek. Sometimes you meet geniuses. Néha találkoztok géniuszokkal. And you are so wonderful that you attract their attention. És annyira csodálatos, hogy ti lekötitek, vagy vonzátok az ő figyelmüket. Because you have something they don't have. Mert valami van a birtokotokban, ami nekik nincs meg. You have Krishna. Nektek megvan Krishna. So you should become expert in questions. Tökéletességre kell, vagy ilyen szakértőivel kell válni a kérdéseknek. Instead of trying to become interesting, become interested. Ahelyett, hogy próbáltok ilyen érdekessé válni, akkor próbáltok meg érdeklődővé válni. Become curious about people. Legyetek nagyon kíváncsiak az emberekre. How they are in Maya. Hogyan vannak ők májában? Everybody is differently in Maya. Mindenki máshogy van májában. So it's interesting. Nagyon érdekes. But don't tell them this to their face. De ezt nem szabad belemondani az arcukra. This is your secret strategy. Ez a titkos stratégiátok. I want to mention something from the Gita I forgot to mention. Valamit szeretnék megemlíteni a Bhagavad Gita. How actually the Gita starts. Hogy igazából hogyan kezdődik a Gita. The beginning is the first chapter. Ugye az első fejezettel kezdődik. Arjuna is faced with a challenge. Arjuna nagy kihívással szembesül. He has to fight with his friends, teachers, relatives. A barátaival, tanítóival és a rokonaival kell megküzdeni. And Arjuna's reaction to a situation starts exactly as most of my coaching sessions. És Arjuna reakciója az nagyon hasonló ahhoz, hogy minden egyes ilyen coaching beszélgetésem szokott kezdődni. Prabhu, why aren't you more happy and more productive? Prabhu, miért nem vagy te sokkal produktívabb és boldogabb? And he gives me his 108 excuses. És adja nekem a 108 kifogást. So Arjuna starts with kifogash. Arjuna kifogásokkal kezdi. But his kifogash very sophisticated, Vedic. De az ő kifogásai nagyon kifinomultak és védikusak. But you cannot cheat an expert coach. De egy szakértő coachot nem tudsz becsapni. And Krishna is the best coach. És Krishna ő a legjobb coach. Krishna said politely, Arjuna, you sound like a learned person, like a pandit. És akkor Krishna nagyon kedvesen, vagy ilyen finoman mondja Arjunának, hogy Arjuna, úgy beszélsz, mint hogyha egy pandit lennél, egy tudós. But you're a fool number one. De első számú ostoba vagy. Your excuses will not bring you success. A te kifogásai nem hozzák el neked majd a sikert. How many of you want excuses in your life? How many of you want excuses in your life? Hányan akartok kifogásokat az életetekben? Oops. Wow, you want excuses. Egy ti kifogásokat akartok az életetekben?
You are special. Különlegesek vagytok. How many of you want results? Ki akar eredményt az életében? Almost everybody. Majdnem mindenki. Okay, there is also those who like impersonal Brahman. Akkor ezen kívül biztos vannak ilyen impersonalista brahmanek. Neither this nor that. Egyik válasz sem. Now I want to give you one of my favorite success questions. Szeretném nektek elmondani az egyik ilyen legkedvesebb sikerkérdésemet. This is an excuse-proof question. Ez egy kifogás biztos kérdés. A question that protects you from all excuses of the rascal mind. Egy olyan kérdés, ami a gazember elmének mindenfajta kifogásától biztosít, kifogása ellen biztosít téged, hogy megszabadít. Close your eyes. Csukjátok be a szemeteket. Get ready. Készüljetek fel. Take a few deep breaths. Vegyetek néhány mély lélegzetet. These two questions can completely transform your life. I'm serious. Nagyon komolyan mondom ezt nektek, hogy két kérdés van, ami teljesen át tudja formálni az életeteket. Question number one. Első kérdés. If not you, who? Hogyha te nem, akkor kicsoda? Question number two. Második kérdés. If not now, when? Hogyha nem most, akkor mikor? So because you like this question, you have to give me mahaswits. Mert tetszett nektek ez a két kérdés, akkor kell kapnom édességet, majd édességet. You can't just get genius questions for free. It's not fair. Csodálatos kérdéseket csak így ingyen megkapni, ez nem fair. Now, first question eliminates false humility. Az első kérdés az megszabadít bennünket ettől a hamis alázattól. One of the greatest excuses in ISKCON is I'm not qualified. Egyik legnagyobb kifogás az ISKCON-ban az, hogy hát én nem vagyok képesített. I'm not educated enough. Nem vagyok elég oktatott. Prabhu, when are you going to start preaching? Prabhu, mikor fogsz elkezdeni prédikálni? You have been in our movement for 5 years. Már 5 éve itt vagy a mozgalomban. That's a long time. Ez egy hosszú idő. Prabhu, I have to pass Bhakti Shastri, Bhakti Vaibhava, Bhakti Vedanta and Bhakti Sarvabhauma. Then I can preach. Először le kell tennem a Bhakti Shastrit, a Bhakti Vaibhavát, a Bhakti Vedantát és a Sarvabhaumát ahhoz, hogy tudjak prédikálni. And maybe I should graduate in psychology. És lehet, hogy pszichológiából is el kéne végeznem egy diplomát. Then I can preach. És akkor majd fog tudni prédikálni. Bogus! Bogus! You have Bhagavad Gita. Hülyeség, ott van a Bhagavad Gita. The dissertation on the mind. Ez az elméről szóló disszertáció. Vedic psychology. Ez a védikus pszichológia. Spiritual psychology. Lelki pszichológia. Deep psychology. Nagyon mély pszichológia. But you don't read it. De nem olvassátok. Then, chronological excuse. Aztán ott van az időkifogás. I will preach when I get more experienced. Akkor fogok majd prédikálni, hogyha több tapasztalatom lesz. I'm starting from next year. Következő évben fogom elkezdeni. Or from the next Janmashtami. Vagy a következő Janmashtami-kor. Or from the next Ekadashi. Vagy a következő Ekadashi. If not now, when? Hogyha nem most, akkor mikor? Start now. Kezdjük el most. Don't wait for the perfect circumstances. Ne várjuk a tökéletes körülményre. You know, I'm going to serve enthusiastically when ISKCON leaders become perfect. Tudod, majd én akkor fogok lelkesen szolgálatot végezni, amikor az ISKCON vezetők tökéletessé válnak. They have been very tough and command and control style. Ők nagyon kemények és nagyon ilyen parancsolgató hangulatban vannak. And they fried me and discouraged me. És így kiégettek engem és elvették a lelkesedésemet. So I still have psychological traumas. Hogy még mindig ilyen pszichológiai traumákon megyek keresztül. And I'm seeing a psychotherapist. És egy pszichológushoz járok kezelésre. She's 32.
Ő 32 éves. I lay on the couch Lefekszem a kanapéra, and she even holds my hand. és még a kezemet is megfogja. My wife doesn't hold my hand. Feleségem nem fogja meg a kezemet. She always asks me, why don't you bring more Lakshmi? És csak mindig azt kérdezik tőlem, hogy miért nem hozok több Laksmit. But this woman is so gentle and nice, she listens to me. De ez a nő annyira kedves és annyira csodálatos, így meghallgat engem. And I feel that she loves me. Azt hiszem, hogy szeret is engem. She cares about me. Igazából törődik velem. So I'm healing my wounds Szóval így gyógyítgatom a sebeimet. and my traumas created by insensitive ISKCON leaders. És azokat a traumáimat, amiket érzéketlen ISKCON vezetők csináltak velem, vagy okoztak nekem. So when my poor heart gets healed, I will start to preach. És amikor a szegény kis szívem majd begyógyul, akkor majd elkezdek prédikálni. Is this a mood of a spiritual warrior? Ez egy lelki harcosnak a hangulata. Is this a mood of a Lord Chaitanya soldier who is going to save Hungarian people on marathon? Ez az Úr Chaitanya katonájának a hangulata, akik maratonon kimegy, hogy megmentse az embereket? This is a mommy's boy. Ez egy anyu kisfia. Yesterday we saw this wonderful play. Tegnap láttuk ezt a csodálatos színdarabot. The man who got the book on Sankirtan, Az a férfi, aki kapott egy könyvet Sankirtanon, who by the way acted wonderfully, I liked him. Liked his acting. aki nagyon jól színészkedett, nagyon tetszett. What is your name, Prabhu? Hogy is hívnak? Gornitai. Oh, you're Gornitai, my friend. Ah, okay. I didn't recognize you yesterday. Oh my goodness. Tegnap nem is ismertelek fel. Oh, I was asking about you in the farm. A farm is kérdezte a felőled. That's why you are so good. So the Sankirtan devotee said, sorry, I had to go out to save some souls. De bakta, aki pakolt a könyveket, akkor csak annyit mondott, hogy nem tudok most veled beszélgetni, ki kell mennem megmenteni néhány lelket. So and he humbly accepted it. És alázatosan elfogadta. So that's why we have a counselor system to fill the gap of lack of care. Ezért van tanácsadó rendszerünk, hogy akkor kitöltsük ezt a rést, ezt a hiányt, a törődésnek a hiányát. So Sankirtan soldier, he will even neglect people to preach. Tehát a Sankirtan katona akkor lehet, hogy így elhanyagol, vagy nem hanyagolhatja el az embereket, hogy prédikáljanak. Keep on bringing people and they keep on leaving. Csak így hozzuk be folyamatosan az embereket, akik folyamatosan meg elmennek. Due to lack of care. Ami pedig a törődés hiányának a következmény. So if not now, when? Hogyha most, akkor, ha most nem, akkor mikor? Do it now, for tomorrow you may die. Csináld most, mert lehet, hogy holnap elhagyod a testet. And did you know that you are the chosen one? És tudtad azt, hogy te vagy a kiválasztott? You are almost like Jesus. Majdnem olyan vagy, mint Jézus. Because you have been chosen by Lord Chaitanya to spread this mission. Mert az Úr Chaitanya személyesen választott ki téged arra, hogy terjeszd ezt a mozgalmat. But you are hiding in the wonderful rooms of ISKCON Budapest. De a budapesti ISKCON templom csodálatos szobáiban rejtőzködsz. It's like a pharmacy. Ez olyan, mint egy gyógyszertár. Like apoteka. How do you say pharmacy? Gyógyszertár. Oh, gyógyszertár, okay. It's so clean. Annyira tiszta. You become so attached to this temple that you cannot leave it. Annyira ragaszkodásod fejlesztődik ki a templom iránt, hogy nem tudsz innen elszakadni. You become attached to the restaurant. Hogy az étteremhez ragaszkodás fejlődik. You become attached to the imported smoky cheese from New Rajadam. Translator is getting excited. Elkezdesz ragaszkodni a új Rajadámból importált füstölt sajt iránt. I brought it yesterday. Tegnap It's almost finished. Már majdnem elfogyott. I brought my raw food diet.
Nyers étkezésemnek a diétáját megtörtem. But Shiva Maharaj says, go out and preach. Don't just, spend heating here. De Shiva Maharaj mondja, hogy akkor menjünk ki prédikálni, ne csak öljük bele a pénzt a fűtésbe. Because actually, Rohini Sutta Prabhu said that after the morning program, Krishna is not anymore on the altar. Rohini Sutta Prabhu azt mondta, hogy igazából a reggeli program után Krishna már nincs is ott az oltáron. After the morning program, Dayal Nitai Nitai Gauranga, they leave the altar and go on the streets of Budapest. Mert a reggeli program után Dayal Nitai Nitai Gauranga, akkor elhagyják az oltárat és kimennek az utcára. So if you miss them, you have to find them there. Ezért, hogyha hiányoznak neked, akkor őket ott kell keresni. You are a preacher. Te egy prédikátor vagy. Any other questions? Más kérdés? Yes. Van egy nagyon jó sikertelenségi kérdésem. I have a very nice question for unsuccess. Amit így az elmém mindig szokott. What my mind always tells me, or asks me. Hogy ha eddig nem sikerült, most miért fog? If it hasn't happened, or if I wasn't successful up until now, how would it happen? Or how will I be successful in the future? Well, you're smart. Te intelligens vagy. You're doing a rap kirtan. Jó kirtan csinálsz. Yo kirtan. Rap kirtan. Yo. You were brilliant. Nagyon brilliáns vagy. I was thinking, who is this boy? Csak gondolkoztam az, hogy ki ez a fiú. He's like a lead singer of a ska punk band. Olyan, mint egy ilyen vezérénekes, egy ilyen... He has Shakti to animate the audience. Mert volt Shakti, volt erőd ahhoz, hogy így beindítsd a közönséget. But this is the question based on the excuses mentality. De ez a kifogás kereső mentalitásnak egy kérdése. So better to become expert in achieving goals than in making excuses. Jobb, hogyha abban válunk sikeres, hogy hogyan érjünk el célokat, mint hogyha abban válunk sikeres, hogy hogyan hozunk kifogásokat. It's better to make progress than make excuses. Sokkal jobb fejlődést elérni, mint kifogásokat hozni. So think of a better question to ask for your success. What is your best success question? Think about it now. Gondolkozzatok akár most azon, hogy mi az a legjobb kérdés, ami benneteket közelebb visz a sikerhez, mi a ti legjobb sikerkérdésetek. I have a question for you. Nekem van egy kérdésem a számotokra. It's free for now. How can I attract a nation of rappers to Krishna consciousness? Hogyan tudnék egy nemzetnyi rappert a Krishna tudathoz közelebb hozni? How can our talented temple brahmacharis attract thousands of young people? Képesített templom brahmachari hogyan tudnak vonzani fiataloknak az ezrét? I don't mind if you wear glasses. Nem érdekel, hogyha szemüveget viselsz. You can ask Maharaj if he agrees. Megkérdezhetitek Maharaj. But you look so nice with these glasses. De olyan szép, hogy ezekbe a szemüvegben. And there was one. Let me see if he's here. He was so good. Nézem, hogy akkor itt van, de volt egy... He's taller than you, a little bit chubby, and he was doing a lot of this. Who is this? No. Maybe him. He had a hat. He's not chubby. Black hat. Black hair? No. Black hair? Red hat? Is there red? Yes, he was with the long hair, wasn't he? I'm not sure, but anyway, I don't think he's here. Nem biztos, hogy itt van. So you know, this innovation in preaching is very important. This? Innovation. Ez a prédikálásban, ez a fajta innováció. Especially for the city preaching, you have all kinds of conditioned souls here, you know. Főleg azért, mert mindenfajta feltételekhez kötött lélekkel találkozunk. Sometimes very weird. És néha nagyon elmondtak, vagy nagyon kirívóak. So devise different ways to preach. Ezért találjunk ki különböző módszereket arra, hogy hogyan prédikálunk.
What is your name? Hogy hívnak? Mohan Das. Oh, you are initiated. Almost. Mohan, wonderful name. You can completely enchant people with your preaching. Make them into moha. Hogy teljesen így el tudod varázsolni az embereket a prédikálásoktól. But use smart questions. De használj intelligens, okos kérdéseket. Okay, ladies, questions? Only boys are asking questions? Csak a férfiak tesznek fel kérdéseket. I know you have. Yeah. Don't be shy. Ne legyetek félénkek. There is a category of bold questions. Bold questions. Bold means? Courageous. Courageous? Van ez a vakmerő bátor kérdéstípus. Bátor? Bátor. I will not force you. Nem fogok veleteket erőltetni. My last point about questions, it's almost the end of my time, is that I want to teach you about mutual coaching. Az utolsó téma, mindjárt lejár az időm, amiről szeretnék csak beszélni a kérdésekkel kapcsolatban, hogy szeretnék benneteket megtanítani a kölcsönös coachingra. You don't have to be senior to do that. Nem kell, hogy valaki nagyon képzett vagy ilyen idős legyen ahhoz, hogy ezt You create your own best daily questions. Megalkotjátok a napi legjobb kérdéseiteket. And give it to your friend or any devotee who is acting as your coach. És odaadjátok a barátotoknak, vagy annak a baktának, aki éppen a coach szerepét játsza. And ask them to ask you in an involved way. És megkéritek, hogy tegye fel nektek ezeket a kérdéseket egy ilyen bevonó módon, hogy akkor így bevon benneteket. This means they ask some sub-questions, clarification questions. Azt jelenti, hogy alkérdéseket is föltesz, vagy olyan kérdést, ami tisztázza az egyes pontokat. And they help you think about your problems and goals. És rávesznek benneteket arra, hogy elgondolkozzatok a problémáitokról és a céljaitokról. And you spend half time as a coach, half time as a client. És fél időben azt a szerepet játszatok, hogy ti vagytok a coach, másik felében pedig ti vagytok, aki So basically they ask you your own best questions. Tehát gyakorlatilag a te saját legjobb kérdéseiteket teszik föl nektek. If you want to know more, you can come to my room and I will explain more. Hogyha akartok erről többet hallani, akkor gyertek a szobámba, akkor elmagyarázom majd jobban. But for today I want to stop here. De mai napra itt be szeretném fejezni. Thank you very much. Nagyon szépen köszönöm. Srila Prabhupada ki. Akrura Prabhu ki.